inverse lenne most pár gyertyából, akkor mehetne tovább a long. Csak most szerintem el fog kezdeni konszolidálni, de remélem nem. Ez jó lenne, hogyha ez most inverse lenne. Akkor mehet a long. Azaz. Még mehet a long. Ne buy limit ember. Takarodj. Nem market limitbe voltam megnyitva. Backyard. És az M-vognak a teteje. Ez meg mehet tépnek. Most. Tehát most kijut. Meghúzom, ezt kijut. Elsiettétek. Loss lett, vagy mi? Előbb nyitottatok, vagy mi? Mi volt? Itt a bullish verzió. Az meg, nem ez kell. Itt a bullish. Így majd ez bullish. Itt van egy bullish FVG. És itt van egy inverse bearish. És akkor itt lépünk ilyenkor be. Így. Ha így értető. És ennek meg itt van a bearish verziója. Ez nagyon szeretem ezt a modellt, amikor kiad egy ilyen setupot. És akkor itt van egy bearish FVG. És itt meg van egy bullish inverse. És akkor itt meg itt lépsz be. Értitek? Ez a modell. De honnan sortoltatok? Miért sortoltatok? Egyébként ez funded account, úgyhogy nem paperen trédelek, ha valaki azt hinné. Hát most én igazi pénzzel játszok. Úgyhogy követhetitek az egész funded accountomat, hogy kiviszem vagy elbukom. De nem az első eset lesz. TP-t ezt beállítom. $1250 kell amúgy a passzhoz. Csak gyors egy TikTok videót, hogy legyen valami content.
Azt mondják, hogy ha csinálsz egy fényképet, akkor a hozzád legjobban illő Stoppot hangot fogja mozgatjuk, tehát ma bevágni a bukni nem TikTok. tudunk. Na nézzük. A telefonon történt. Már rámező a ró. Talán nem a kardióra is van lehetőség. Kardióra is van lehetőség. Szedjem a ketét. Stoppot felhúzzuk ide. FPG-ez csak nem jön már vissza. Úgy lehetséges. Jaj, nehogy visszaessen odáig. Ide behúzzuk a stoppot. Lesz, ami lesz. Ennyire voltunk a TP-től, nem baj. Így akartam Martot. Mennyi plusz lett? Hogy nézd. Itt ki lett sweepelve ez a high. Itt meg nem. És hogyha felül van SMT, akkor az általában azt akarja jelenteni, hogy több az eladó. Ha meg alul van, akkor több a vevő. Nem tudom, hogy itt megérje még belépni. Hát megéri. Na. Nem tudom használni ezt a szót. Itt ez az 1 perc FPG lesz a target. Ja, itt még az SMT-t visszahozom. Mai nap második setupja és szerintem utolsó is. Az a baj, hogy 15 percestől félek. De ha most belehúz az ár, akkor még el tudjuk érni azt a TP-t. Kialakul 2 perc múlva egy FVG, és szerintem csak visszatesztel, azt megy tovább. Most bele kéne húzzon.
Lefele. Eddig jól néz ki. Bazd meg. Húha. Még nem néz ki 3 percesen olyan jó. Jó. Jó lesz így. Ide behúzzuk a stoppot. Ezt igazából most nem tudom, hogy elmagyarázni nektek, hogy miért ide, de ez price action alapján. Sokat láttok chartot, akkor tapasztalatban tudjátok, hogy hova. Hát nagyjából nem szokott visszamenni az ár. De hát ez bármikor változhat, de legalább, hogyha idáig visszajön, akkor nem bukunk pénzt. Ki ez az idióta a cseten? Lehet kiszed. Risk management. Risk management király vagyok sajnos Magyarországon. Ide behúztam a stoppot, majdnem kiszedte, de nem. Aha. Most nem megy a tépő, vagy fasz kapok. 15 percesben már beleért. Jó. Megy ide a stop. Megint partikre van. 4 tikre van. 4 tikre van és kiszed. Jó, jó.
Ez pacek volt. Ez miért nincs amúgy bekapcsolva ez az execution? Ez pacek. 2 setupból 2 mai nap. Az egyik az visszaesett idáig, de az is profit lett $135. Második, rúha, $400 profitban van ez a kunta mai nap. Hát ez ilyen. A első setup ez volt.